Gyere el te is a Szent Ignác Jezsuita Szakkollégium állarcosbájába február 21-én, és bulisztasd meg a testedet a szakkollégiumi közösséggel. Ünnepi pohárköszöntő, italakció, masszív basszus, lüktető ütemek, sejtelmes fények, bálkirály és bálkirálynő választás, relaxszobák. Belépés kizárólag szakkollégistáknak, kötelezően állarcban, ingyen és bérmentve, alkalomhoz illő öltözetben. Szent Ignác állarcos bál. Kösd fel az állarcod!